Sziasztok, üdvözöllek titeket újra itt a csatornán, köszönöm, hogy itt vagytok velem. A mai alkalommal szeretném nektek bemutatni az én nagy kedvenceimet, amik az elmúlt hetekben, és sajnos soha nem tudom azt mondani, hogy az elmúlt hónapban, mert ezek mindig egy kicsit csúsznak, úgyhogy októberi és novemberi kedvenceket fogok nektek itt bemutatni, újdonságok is lesznek, és mindenféle témában, beauty leginkább természetesen, viszont én most is szeretnék egy másik témát is felhozni, amit még nem biztos, hogy említettem nektek se a csatornán, és máshol se, de lesznek itt könyvek is, amiket én elolvastam, és hát annyi mindent szeretnék mutatni és hozzáfűzni, hogy szerintem kezdjük is el a videót, mert rengeteg minden lesz itt, és random fogom nektek majd mutatni a termékeket. Közeledünk az év vége felé, és egy összegzés, hogy miket olvastam én. Komplett csak erről egy videót, hogyha szeretnétek, akkor írjátok meg a kommentárba. Na most akkor szeretném kezdeni az én nagy kedvenceimmel, ami nem más, mint a sminkek, a beauty, mindenféle szépségápolással kapcsolatos dolgok. Legyen az az első, ami a kedvencem a hónapban, mert októberben vásároltam a Zarában, és ez egy nagyon szép, kötött, puha, kényelmes, meleg, és ez a szín. Imádom, mindennel passzol a bordóval, és amit a háttérben láthattok, szerintem nagyon harmonizál, esetleg a mostani trendeknek megfelelően mindenhez passzol, a krémhez, a bézshez, farmerrel is lehet hordani, barna, csokoládé barna. A másik pedig, amit a napokban készítettek nekem, az nem más, mint a hajam. Kicsit besötétült, és csináltunk bele satírt, tincseket, nem tudom, hogy nevezik, viszont egy kicsit sötétebb lettem, és a tövét is befestettem, mert én nem szeretem a saját hajszínemnek a színét, és úgy érzem, hogy hamarabb is zsírosodik, kicsit ápolatlan hatás, úgyhogy arra is került még egy kis barna. Ez nagyon friss, szerintem, hogyha egy párszor kimosom, akkor ez kopni fog, és lehet, hogy le is fogja dobni a szint, ezt majd meg kell figyelnünk, viszont én örülök neki, hogy egy kicsit sötétebb lettem, ősziesebb, téliesebb. Pulóver és a hajam, ami újdonságképpen szerettem volna nektek megmutatni. A következő pedig egy sminktermék lesz, természetesen egy régi új kedvencem, amit én már nagyon sokszor újra vásároltam annak idején, amióta megvettem, minden egyes nap használom, ez a hétköznapi alapozóm, mutatom nektek, ami nem más, mint a Catrice-nek a HD Liquid Coverage alapozója, 24 órás tartóságot biztosít a bőrünknek, mattító, vízálló és niacinamidot is tartalmazó. Szerintem a niacinamid az egy újdonság benne, annak idején még egy 7-8 évvel ezelőtt nem volt, és az árnyala pedig a 010-es Light Beige, valószínűnek tartom, hogy ez a legvilágosabb, nekem tökéletes, egy bőven elegendő, elfedi a nagyobb hibákat is, ez mindent elfed, gyorsan tudom elkészíteni vele a sminkemet, és hosszantartó, hogyha reggel sminkelek és este mosom le, akkor napközben újra kell, hogy kicsit púderezzem, kicsit mattítsam, viszont meg sem mozdul, úgy van az arcomon, nem kopik meg, nem mászik össze, és fantasztikus a végeredmény, ezért az árért körülbelül olyan 3000 forint körül lehet, hogyha jól satszolom, 7-8 euró, és én ezt szeretem, ezt a Catrice terméket, nagyon-nagyon jó, és amivel én ezt felszoktam vinni, és szintén egy nagy kedvencem lett, egy újdonság, amit én ajándékba kaptam Bernitől, ezt az ecsetet az Iconic Londontól. Ez valami fantasztikus. Amikor először próbáltam, el se akartam hinni, hogy ilyen csodálatosan fel tudja vinni az alapozót, tökéletesen eldolgozta. Mindig rá szoktam csepegtetni, és ezzel az ecsettel tényleg egy pár mozdulat, és nem kell vele több percig játszadoznom, hanem tik-tik-tik, cak-cak, és már kész is van. Úgyhogy ez a hatalmas nagy fejű ecset, alapozó ecset az Iconic Londonnak, egyébként nincs ráírva szám, mert ebből van többféle méretben is, de ez az alapozó ecsete, úgyhogy ha meglátjátok, vagy lesz Black Friday akció, karácsony, bárhol, ez az alapozó ezzel az ecsettel, ez fantasztikusan működött, és szívből tudom nektek ajánlani. A Soft Blur Matító Setting Powder-e a Catrice-nek, amit én már nyár óta használok, és az első, ami a piacon megjelent a boltok polcain, a 001-es Translucent, és utána pedig, amikor visszajöttünk Magyarországról szeptemberben, akkor pedig láttam, hogy van nagyon sokféle színben, úgyhogy mindenki megtalálja a magának megfelelőt. Luxus márkának a termékét használom, az az érzésem nála, annyira lemattít, annyira
puha bársonyos hatású lesz a bőröm. Nagyon jó. Most ezt használom, és ma is őt használtam, a Translucent, mert nekem a 020-as, a következő szín, az már sötét. Úgy érzem, hogy ez nyárra jó. A terméket, kis hálós a belseje, és én nem vágom ki, és még ott is van a kupakon nagyon-nagyon sok. Ezzel szoktam én mindig fixálni a korrektort, és az egész arcomat mattítom, melyet nekem az a hatás tetszik, amikor az arcbőröm matt. Ma is ezt használtam, őt használtam, és őt használtam, és gyönyörű. Nekem tetszik a végeredmény, remélem, hogy még meg lehet vásárolni, mert hogy ez egy limitált kollekció volt a NYX-nek, a NYX Cosmeticnek. 01-es Raven. Tetszik nekem a csomagolása is, ennek a NYX szemhétusnak, ami sötét lila színű, és már bemutattam nektek ezt egy haul videóban. Hétköznapokban én ezt nagyon sokszor és sűrűn használtam, meg sem mozdult reggeltől estig. Este, hogyha a megfelelő termékeket használtam hozzá, akkor el tudtam távolítani. Például olajos sminklemosó, amivel én is szoktam, plusz kétfázisú sminklemosó vattára, és úgy kicsit gumis lett az állaga, és úgy jött le, de semmiféle probléma nem volt belőle. Na most itt a NYX-nél ez a limitált kollekció, remélem, hogy még lehet kapni. A Wednesday kollekcióból a NYX-nek, Professional Makeupnak ez egy Halloween-i kiadás volt, de szerintem még biztos, hogy van a boltok polcain. 4 darab terméket tartalmaz, abból 3 bronzosító kontúrtermék és egy highlighter. Én ezt is szeretem, nagyon pigmentált, vigyázni kell vele, hogy egy levegősebb ecsettel vigyük fel, és akkor nem lesz foltos, hanem egyenletesen el lehet dolgozni az arcunkon. Ezt a szintit legalul én még soha nem próbáltam, mert kicsit nekem lilás, és nem tudom, maximum majd a szemhéj festékhez tudom majd esetleg felhasználni. Ezt a kettőt én mindig keverem, és ővele szoktam még itt, hogyha egy kicsit úgy érzem, hogy lecsúszott volna a pirosító vagy a bronzosító, akkor itt kikorrigálom vele egy kis szivacsal, úgyhogy ez egy komplett egész félsminket is el lehet vele készíteni, szemünkre is használni bárhova. Nekem ezt tetszik, ez a paletta, lehetne benne egy kis tükör, de ettől eltekintve szerintem árérték arányban nagyon jó kis paletta. Kezdete óta szerintem a piacon van, amióta a márka létezik, és semmi baja nincs a palettának, tehát nem kell megijedni. Hát én ezt ajándékba kaptam, képzeljétek el, mind a kettőt elküldte nekem annak idején Berni. Az állam leesett, én most sem tudom feldolgozni, csak úgy tudom meghálálni, hogyha használom minden nap, és ezért is néz ki így, ilyen kicsit nyúzottan, mert hogy én ezt használom rendesen. És barna, meleg árnyalatok, a zöldek, ez egy tipikus Niki paletta, ezt lehet így mondani, és ma is belőle használtam egy pár színt, természetesen a barnákat, és ezt a kéket, ezt megint egy másik palettából vettem, de gyönyörű őszi színek, imádom. Úgyhogy ez egy ilyen hétköznapi mindennapos paletta volt nekem. Viszont, hogyha egy kicsit olcsóbbat és jót szeretnénk a drogériából, és nem szeretnénk ilyen sokat investálni egy ekkora nagy palettába, akkor én ezt tudom nektek ajánlani a Catrice-től, a The Dark Cocoa nevű szemhéjfesték palettáját, amit nekem ajánlott, vagyis nála láttam, vagy nekem ajánlotta, nem tudom már, drága Ildikónál, Ildikó Beauty, és én imádom ezt a palettát. Amióta megvettem, egy kicsit hagytam állni, érni, hagytam érni a palettát, de végre, hogy én ezt elkezdtem használni, és most volt itt az ideje az ősszel. Ezeket a palettákat lehet többféle színben is megvásárolni. Én nekem kimondottan ez a The Dark Cocoa tetszett a legjobban, és leginkább az őszre is, mert ez illik, és én szeretem ezeket az árnyalatokat, a barnákat, a bézseket, mert árérték arányban a drogériákból valami szupi. Az előbb mutattam ezt a nagy alapozó ecsetet az Iconic Londontól, amit imádok, és ehhez mutatnék még másik kettőt, ami szintén csak új az én kollekciómban, és ajándékba kaptam, és oda is vissza vagyok, de annyira koszos, hogy most egy kicsit le kell töröljem. Használtam például őt használtam a kék színnel. Lisa Eldridge angol sminkmester, sminkes márkája, és hát ezek az ecsetek valami baromi jók, annyira más, amiket én eddig használtam, és nyúltam ugyanazokért, szinte nem is cserélgettem, mert ami ott volt nekem a fürdőbe, azokat én elmostam, akkor másnap megint használtam. Kaptam, akkor cseréljük ki az ecseteket, és megnézzük, hogy mi a különbség, és óriási.
annyira könnyen tudtam vele felvinni a színeket, annyira felveszi a pigmentet például ez az ecset, amivel ide a szememnek a középső részére felvittem ezt a James, ezt a farmer kéket felvittem ide a szemem közepére, annyira nagyon jól felvette a pigmentet belőle, és utána ott volt, nem az arcomra pergett, hanem a szememre került, és annyira puha, nagyon-nagyon illeszkedik ide a szemhéjamra is. Tökéletes. Nagyon jó. És a másik, ami még ettől is még jobb, szintén csak ugyanettől a márkától, az pedig ez a satírozó ecset. Nagyon érdekes a fejem, hát nem, igen. Kicsit levegősebb, de a végén csúcsosabb, és hogyha odaillesztem, az én ide a szemhéjam leillesztem, és oda, olyan, mintha oda vonzaná a mágnes, és csak ide-oda kell mozgassam, és precízen el lehet satírozni a színt. Látjátok, ide rakom, ide a szememre megpróbálom demonstrálni, hogy működik ez a valóságban. Ide teszem, ide helyezem, és csak mozgatom jobbra-balra, és magától a színt eldolgozza, puha, fantasztikus, olyan, mintha az egész kialakítása pontosan illeszkedne erre a részre. Niki, hát nem jut eszembe, nem volt. Ez a 3 ecset volt nekem egy nagyobb felfedezés a hónapban, és használtam őket, és ezután is használni fogom. Mennek majd a mosodába, szépen eltisztítom őket, és akkor majd lehet használni továbbra is. Rögtön mutatok nektek egy következő sminkterméket, ami nem más, mint egy rúzs. Ezt a rúzst megmondom őszintén, hogy nem minden nap használtam, csak akkor, amikor nem volt a szemem hangsúlyos, hanem csak egy szín volt rajta, és kicsit sötétebb ajkakat szerettem volna, akkor őt használtam, az Estée Laudernek a 410-es Dynamic, de majd fel fogom írni, ezt az árnyalatot reggeltől estig ott volt. Nagyon szépen kopott, ott volt rajta úgy, hogy ettem salátát, olajos dolgokat, és hogyha valaki tényleg arra nagyon-nagyon figyel, és neki ez a legfontosabb, hogy egész nap tartós legyen a rúzsa, akkor ezt tudom neki ajánlani. Biztos vagyok benne, hogy gyönyörű árnyalatokban lehet még kapni. És hát én ezt most fedeztem fel csak magamnak, ajándék volt ő is, Bernitől, és nekem ez egy kicsit sötétebb bogyós szín, az őszre tökéletes, nem teljesen sötét szín, viszont élénk, inkább így fogalmaznék, egy rózsaszínes, egy gyönyörű árnyalat, ami mondom nektek, hogy ott van egész nap. Kényelmes, komfortos, amint láthatjátok, ez nem mat, hanem egy kicsit fényes, és intenzív. Gyönyörű szín, nekem nagyon-nagyon tetszik. Következő az Chanelnek lesz ez a terméke, a krém bronzosítója, 390-es Soleil Tan Bronze árnyalata. Hát, ha jól tudom, akkor ebből is van még egy pár árnyalat, és van rajta még egy külön, hogy ne száradjon ki, egy extra védő műanyag, és én minden nap, szinte mióta megkaptam, én ezt már 2 hónapja, minimum miután kicsomagoltam, mindig használom. Veszek egy ilyen beauty blendert, belemegyek rendesen, és utána pedig eldolgozom az arcomon, és így a legtökéletesebb a felvitele. A színe, megmondom őszintén, hogy egy kicsit melegebb árnyalat, lehet, hogy a nyáron jobban passzolna, mint mondjuk most, de ezt mindenki döntse el magának, meg ízlés kérdése. Ettől nekem van egy kicsit hidegebb, ami a Huda Beauty-nek hasonló krémes bronzosítója. Viszont én nem szeretnék különbséget tenni, hogy melyiket szeretem jobban, én mind a kettőt szeretem, és tényleg még ettől többet is tudnék mutatni, annyi sok kedvencem van, de le kell kicsit szűkítenem a kört, és volt még itt egy korrektor. Ez pedig nem más, mint a Real Flawless Laura Mercier-nek a korrektor, ami nagyon krémes. Mindig szoktam fixálni, de a megfelelő mennyiséget felvéve nem csúszott bele ide. Nekem néha bele szokott egy kicsit, hogyha túl sokat használok valamelyik termékből, és ez nagyon-nagyon, a színe is nekem passzol, most tökéletes, az árnyalata 0EN1, szerintem ez a legvilágosabb, és a fedése is, a tartósága is, az állaga is krémes, szuperül el lehet dolgozni. Laura Mercier korrektorát is nagyon-nagyon szerettem, szuper termék, és a továbbiakban is nagyon-nagyon sokszor fogom majd még használni. Még a mai sminkemet elkészítettem, eközben is elhasználtam 2 darab terméket, most, hogy ide nézek magam mellé, és tudom, hogy várakozik már az elfogytak, csak nem akkora nagy falat ez nekem.
ajándékba kaptam, és ide muszáj nektek megmutatnom, mert ezt a tusfürdőt, imádom ezt az illatot. Sol de Janeiro Brazilian Play Body Wash. Oké, Cherryóza 62-es, és amikor én ezt megkaptam ajándékba egy nagyon kedves ismerősömtől, akkor mondtam neki, hogy igen, én ezzel nagyon szerettem aludni menni, a body spray, a testsprével, viszont tegnap elfogyott. Tegnap fogyott el azelőtt, mielőtt megkaptam ezt, úgyhogy a jóisten küldte hozzám, és hát a kedves ismerősömtől, aki hozta nekem, és ennyire megjegyezte, hogy én mivel szerettem aludni menni, úgyhogy fantasztikus. Mindig használok hozzá szivacsot, nagyon jól habzik, és frenetikus, fantasztikus illata van ennek a 62-esnek, valami álom. Fürdés után is rajtam marad, ezzel az illattal megyek aludni. Szuper, imádom, Sol de Janeiro 62-es illata tusfürdőben is, és majd az elfogytakban lesz majd, akkor most már elárultam a body spray, testspray. Úgyhogy arcápolás, amit én nagyon szerettem. Nem tudom, hogy minden nap lehet-e használni, úgyhogy felváltva szoktam, de ez egy ilyen peelinges Anua, koreai márka, én megrendeltem. Nagyon sokáig érkezett hozzám, körülbelül 3-4 hétig, úgyhogy amiatt is én nem rendeltem újra arról az oldalról, viszont ez egy BHA hámlasztós, egy kicsi peelingeket, de nem bántja az arcomat. Ennek a terméknek is a végén járok, ezért néz ki így, ahogy nem karcolja a bőrömet, ilyenről szó sincs, talán még fel is olvad, viszont nagyon puha és sima lesz utána a bőröm. Eltávolítja még a maradék sminket is. Puha lesz tőle a bőröm, megtisztítja, nem érzek feszülő érzést, vagy száraz érzést utána, úgyhogy ez mindenképp egy pozitívum, és nekem az a lényeg, hogy mindig adjon nekem egy pozitív, töltető érzést az a termék, amit én éppen használok, hogy érzelmet váltson ki belőlem. Jó érzést vált ki belőlem, nekem tetszik, úgyhogy én tudom ezt a terméket ajánlani. Anua minden nap használok, sőt nem is hetente, hanem körülbelül egy hónapban 2-szer használok, de az is sok. A Dermalogica, hallottatok már a márkáról, szerintem a Douglas is forgalmazza, és ez egy nagyon-nagyon szimpatikus márka, ami engem érdekel, és szeretnék tőlük többet is kipróbálni. Láthatjátok a kupakján, és ott van még egy maradék termék, és amikor kijöntöm a kezembe, akkor ez egy por, egy pár csepp vizet kell hozzá engedjek, utána krémes lesz, és felvinni az arcomra. Ezzel szoktam mindig megmosni az arcomat, tényleg 1-2 percig még hagyom is rajta, és amikor lemosom, akkor egy baby popó puhaságú lesz az arcbőröm, ez valami hihetetlen, amit ez a termék művel az arcommal, de ez nekem már megvan, körülbelül 1 éve használom, és nagyon ritkán. De amikor használom, akkor örülök neki, és jó, hogy eszembe jutott, mikor benéztem a szekrényembe, hogy igen, ezt meg kell mutassam nektek is, ha esetleg ismeritek, vagy valaki használta már, vagy valamit a márkától, akkor azt írja meg nekem a kommentárban, mert engem még több termék érdekelne tőlük, 2 darab parfüm is, amit gyorsan idehoztam, és az egyik meglepetés lesz, mert én nem gondoltam volna, hogy valamikor is én ezt a parfümöt egy kedvences videóba fogom bemutatni. Többet is idehozhatnék, meg úgy tényleg körülbelül 10, de arra egy külön videót fogok majd szánni. De most, ami az ősszel nekem nagyon tetszett, és mivel ajándékba kaptam, ezért is nagyon szívesen használtam, és sőt, én még kaptam Erikától is, és kaptam 2 kedves nézőmtől is ezt az illatot különböző kiszerelésekben, és én nagyon örülök neki. Az eredeti C. Giorgio Armani. És ennek az az érdekessége, hogy annak idején ezt nem szerettem. Az életkoromból is adódóan más illatok érdekeltek, akkor inkább a virágos, gyümölcsös, kicsit intenzívebb illatokat szerettem, manapság megint másabb, és tudom, hogy ha eltelik 10 év, akkor is más lesz majd a kedvencem. Na de most én ezt megtanultam szeretni, és ez egy nagyon őszies, én valamiért emlékeztet engem, ami annak idején is a bornak az illatára, viszont a szőlőlugas, amikor elsétálok egy szőlőlugas mellett, Giorgio Armani C parfüme, Eau de Parfum, fejjegy, fekete ribizli, bergamot vanília, szívjegy, frézia, rózsa, pacsuli, alapjegyek pedig a pézsma és az orkanox.
és gyümölcsös, virágos, nagyon finom illat. Egyébként rajtam egy lecsendesedik, akkor is érzem, de mondjuk intenzívebben olyan 3-4 órát bír. Nekem nagyon tetszik, elegáns, modern nőknek. Mondom, hogy ízlések és pofonok, tudom, hogy sokan nem szeretik, én se szerettem, de megtanultam szeretni, változott az ízlés, nem is azóta nagyon tetszik. Ez egy finom nőies, a modern nők illata, hát nem mondom, hogy nem találkozhat vele az ember szembe az utcán, nem egyedi, de ettől függetlenül én nagyon szívesen használtam. Még egy illatot szeretnék nektek bemutatni, ez is egy tipikus őszi illatom, amire sok dicséret, hát nem sok nem, de dicséretet kaptam rá, hogy milyen jó illatod van, barátnőm is megjegyezte, és hát ez egy tipikus olyan illat, aki szereti egy kicsit a markánsabb, szerintem unisex, maradjunk annyiban, hogy ezt akár a párunknak is megvehetjük, hogyha szeretjük a párunkon, vagy esetleg magunkon, én szívesen megosztom vele a parfümjeimet, használja is, nyilván nem egy Giorgio Armani szít, de nekem nagyon sok unisex illatom van, amiket megosztunk egymással, ő is használja, én is használom, ez az illat pedig, amióta felfedeztem, hát leginkább most az őszre, vagy esetleg egy kicsit téli, hidegebb napokon szoktam elővenni, és mutatom nektek, ez egy arab illat, szerintem mindenki ismeri a Lattafa márkát, a Terják Intense nevű illatát, ami, hát ez fantasztikus illat. Meg is szagolom, fűszeres, orientális, igen, unisex, férfiaknak is, nőknek is érzem benne a bergamot, annyira finom, és intenzív is, hosszantartó. Én ezzel most nem ezzel fújtam be magam, de én nekem kell, hogy érezzem újra, és most kellett, hogy befújjam magam megint ezzel a parfümmel, mert mindig próbáljátok ki saját magatokon. Annyira meleg, finom bergamot, és szeretem a markáns unisex illatokat magam is, úgy, ahogy a páromon is. Évszaknak megfelelően, nálam ez nagyon fontos mindenben, a ruhában, a sminkben, a körömben, a parfümben, a könyvben, mindent évszaknak megfelelően szoktam általában választani, és én már alig vártam, hogy használhassam ezt a parfümöt, a Terják Intense Lattafától, amikor télen fázunk, befújjuk vele a sálunkat, magunkat, és belebújunk a jéghidegbe, belebújunk a kis meleg sálunkba, és beszippantom ezt a meleg illatot. Egyébként, hogyha ismeri valaki tőletek a Lattafa Camra parfümöt, ahhoz egy kicsit hasonló. Ő inkább megy át egy nőiesebb irányba, a másik parfüm a Kawa, nekem a Lattafa Camra Kawa, ami kávé illatot tartalmaz, aztán a második verziója, mert már 3 van belőle is, és azt is inkább a párom szokta használni, én már nem szeretem, de mindegy, ez egy másik téma. Nem az illat miatt, hanem hogy sokan viselik, és olyanok viselik, olyanokon éreztem már nagyon sokszor, akikkel nem tudok azonosulni, és emiatt már én nem szívesen, viszont tetszik, de ez egy kicsit finomabb, nőiesebb verziója. Úgyhogy ahhoz tudnám hasonlítani. Összetétele fejjegy, bergamot, sáfrány, szívjegyek, szilva, likőr, fahéj, alap, tonkabab, borostyán, benzoin, fűszeres gormandillat, imádom. Tudom nektek is ajánlani, vagy hogyha ismertek valakit, aki szereti ezt az irányt, ezt a vonalat, nyilván ami nekem kedvencem, az nem azt jelenti, hogy másnak is a kedvence lesz. Nem is tudom, mikor rendeltem. Általában nyáron szoktam az őszies télies illatokat vásárolni, és fordítva, szerintem valamikor nyáron, de akkor nem használhattam még, és ez a kígyó rajta, ezt nézzétek meg. Ez egy álomüveg, nekem ez a kedvenc üvegem, a legesleggyönyörűbb parfümüvegem az egyik. Nem tudom, hogy csinálják, hogy ennyire minőségi palackokat, neki üvegeket, ezeknek a Lattafa vagy arab parfümöknek ilyen árkategóriában, ilyen jó minőségben, és egyébként az illat is egy 5-6 órát, mondhatni így, bír rajtam, vesetek rá egy pillantást. Na most, akkor itt utoljára hagytam a könyveket, de csak 2 hoztam el ide, sokkal többet bemutathatnék, viszont ezt a 2 olvastam én most nem régiben, szeretném nektek bemutatni ezt a könyvolvasó kis lámpát, ami nekem nagy segítség este már a félhomályban, amikor olvasok, hogy őt használom, és én ezt a Shine-ról rendeltem, képzeljétek el, mindenfele hajlik, be tudjátok állítani, és
Itt össze lehet csukni, hogyha speciálisan minden fényt csak arra az oldalra szeretnél irányítani, akkor így össze lehet csukni, hogyha pedig mind a két oldala, ahogy a könyv is ki van nyitva, a borítójára rá lehet csippantani is, hajtogatni is lehet bárhogy. A kijelzőjén, hogy mit lehet látni, de mutatja a zöld csík, hogy mennyi egység van még, mikor kell feltölteni. Igen, hogy ne törje meg a könyvet, itt két oldalt, amikor összecsippantod, akkor puha. Itt van még egy ilyen extra védő. Lehet állítani a fénynek a fény erejét, plusz-minusz, és azt is lehet állítani, hogy milyen fényű legyen, így, hogyha hosszan nyomom, és váltogatja a fényét, meleg fény, hideg fény, plusz, mínusz, erősebben, vagy kevésbé. Szerintem ez egy tökéletes, ha jól emlékszem, akkor 3-4 euró között nagyon olcsó volt az ára, és nekem ez a verzió a legtökéletesebb olvasáshoz, és én annyira örülök, hogy felfedeztem, mert mindig szenvedtem itt a sötétben. 2 darab könyv lesz, amiket én az elmúlt időkben olvastam, és be is fejeztem. Az első, ez a könyv Kristin Hanna a szerzője, a címe pedig a Fülemüle Parkkiadótól, ami egy díjnyertes könyv, 2015 legjobb történelmi regénye. Ez a könyv nekem 10-ből 1000. A szerelem rádöbbent, ki szeretnél lenni, a háború rádöbbent, ki vagy. Franciaországi második világháborúban 1939-től követhetjük végig 2 nőnek, 2 testvérpárnak az életét, akik különböző helyen élik az életüket a háború alatt, a német megszállás idején, Franciaországban, az egyik Párizsban, a másik pedig, melyik város volt az, kicsit bele kellett jöjjek, de utána pedig nem volt megállás, szinte letehetetlen. 540 oldalas és eléggé apró betűkkel, de még olvasható, ahogy van írva a szöveg, de én semmit nem látok, hogyha így közelebbről mutatom, mert akkor a fény van itt. Beletartott egy pár napban, mire kivégeztem, és nehéz is volt. Néha azt kérdeztem magamtól, hogy miért olvasok én ilyen könyveket, ez kicsit neked lehet, hogy sok, meg nehéz, mert felkavaró, mindent nagyon pontosan leír a könyv, néha részletekben menően, ami feldolgozhatatlan, és igen, viszont nagyon érdekes volt. Ennek a 2 nőnek, ennek a testvérpárnak az életét meséli el, hogy nekik milyen kapcsolódásuk volt a háborúban az eseményekhez, és mennyire bátrak voltak itt nem csak a férfiak, hanem a nők is, akik a háttérben valamiféle mozgató rugói voltak az eseményeknek. Ez egy nagyon szép családi történet. A végén jött nekem az igazi sok, a csavar, mikor gondolnál valamire, akkor az nem úgy van, és amikor azt hinni az ember, hogy egy kicsit megnyugodhat, hogy végre elmentek, akkor még az eseményeknek itt nincs vége. A cselekménye és a végkifejlet, hogy hogyan alakul minden. Az eleje úgy kezdődik, hogy az idős asszony Amerikában és a fiával, és utána pedig egy másik időben találjuk magunkat, leginkább abban is játszódik a háború alatt, a 39-től a háború végéig. Mauriac férjétől, Antoine-tól búcsúzik, a frontra indul. Carrivou. Igen, Párizsban és Carrivouban, hát itt biztos, hogy nem jól mondom ki, de majd lesz itt, aki kijavít franciából, és ebben a kis faluban és a fővárosban, Párizsban játszódik leginkább a történet, mint az, hogy miért az a címe, amiért a címe, ez valahol a könyv közepén fog majd kiderülni. Ezt nagyon-nagyon szívesen olvastam, szerintem soha nem fogom elfelejteni. Szeretem a hasonló történeteket, mint ez a könyv is, viszont én ezután nem szerettem volna hasonló háborús témájú könyvet olvasni, mert akkor az sok lett volna, úgyhogy szerettem volna valamit, ami kicsit visszahúz a mai korban, kicsit másabb, úgyhogy ezért is a következő, amit én ezek után elolvastam, hát a Fülemüle, ez valami fantasztikus volt. Ki az, aki olvasta már esetleg közületek? Mondom, hogy hogyan jutottam én ez a könyvhöz. Détút Kriszta 20 000 éjszaka a Bookline kiadótól. Háború után kis felüdülés legyen, és jöjjünk vissza a mai korban, vagy nem egészen a mai korban, mert szerintem ez már egy ilyen 10 akárhány éves könyv, egy régebbi darab, amit én fent találtam a padláson, és mivel
Szerettem volna egy másfajta típusú könyvet, mint az előző háborús után, ezért úgy gondoltam, hogy ez jó lesz újra elolvasni, mert megmondom őszintén, én őt már egyszer olvastam, ezt a könyvet már egyszer olvastam, annak idején körülbelül 10 év, amikor ajándékba kaptam barátnőmtől, viszont elfelejtettem, teljesen elfelejtettem, azt sem tudtam, hogy miről, kiről szól, vagy mi a könyvnek a lényege. Miután elolvastam, rá is jöttem arra, hogy miért nem emlékeztem én annak idején erre a könyvre, mert hogy én nem voltam ennek a könyvnek a célcsoportja, még olyan idős koromban, amikor ezt kaptam. Nagyon fontos az is, hogy ki milyen korszakban, milyen lelki állapotban, milyen életszituációban olvassa ezt a könyvet. Na most annak idején ez a könyv engem abszolút nem érintett meg, mert egy család anya, és majd mindjárt jövök hozzá, hogy miről szól ez a könyv. Na szóval nagyon érdekes, minden esetre egy nőnek a történetét meséli el benne. Hogy hívják? Jó, Niki, most olvastad el, és más tudod, hogy hívják. Én ezt nem tudom, hogy ez miért van így. Ez a papír, én mindig leszoktam venni, amikor olvasom, mert zavar. Viszont amikor olvastam, akkor újra előjöttek belőlem a 10 évvel ezelőtti, vagy lehet, hogy már több is emlékek, hogy igen, ezt már valahol láttam, vagy hallottam, hát olvastam, és el kellett még egyszer. Én igazából annak nem vagyok a híve, hogy kétszer olvasunk el egy könyvet, de már előfordult velem, valamilyen oknál fogva, viszont most már minden egyes könyvről elkezdtem írni rövid összefoglalót. 20 000 éjszaka az több, mint 54 év. Egy egész élet, amit ugyanazzal az emberrel kéne hűségben leélnünk. Ez van itt a hátulján, az első mondat. És ez a könyv arról szól, hogy egy nőnek, egy 40 éves nőnek az életét mutatja be a jelenlegi helyzetben, hogy ő hogy érzi magát. Látszólag minden rendben van, megvan a családja, gyönyörű szép 2 kislánya, karrierje, egy gyönyörű ház, egy szép környéken. Helga, ő úgy érzi, minthogyha valami meg lenne fásulva, bemutatja az életét, visszamegy a gyerekkorába, és a családját, édesanyját, édesapját, a barátnőit és a budapesti barátnőket. Nem szeretném elmondani az egész történetet, hogy miről szól a könyv, viszont ez az alapja, hogy akkor egy este egy budapesti szórakozóhelyen megismerkedik egy gazdag és sikeres vállalkozóval, egy elvált üzletemberrel, és hát elkezdődik az ő történetük. Ez nem egy mai darab, szóval, hogyha ma bemegyek a könyvesboltba, és keresek egy olyan könyvet, ami nem aktuális, akkor kétszer is megkaptam azt, hogy hát ez már nem mai könyv, ez nem új. Na mindegy, nagyon hosszú a listám, hogy milyen könyveket szeretnék megvenni. Most is érkezik hozzám, remélem, hogy ma vagy holnap egy doboz könyv, 9 vagy 10 darabot rendeltem, és örülök, hogy elolvastam. Igen, ennyi lett volna ez a videó, kérem szépen, remélem, hogy tetszett nektek, és ez a kis könyvbemutató is, ami szerintem egy kicsit hosszúra sikeredett, de hát én bírok beszélni, hogyha szeretnétek továbbra is, hogy elmondjam, hogy én milyen könyveket olvasok, mert az az igazság, hogy itt nem csak arról szól, hogy reggeltől estig sminkelek, hanem itt még vannak jó pár olyan témák és dolgok, ami valószínűleg, hogy be fognak jönni majd ide a csatornára, amiről szeretnék beszélni, amilyen én is vagyok, vagy lettem, vagy változok, ugyanúgy, ahogy ti is, másra is van érdeklődés, mert hogyha itt valaki azt merné feltételezni, hogy én csak reggeltől estig sminkelek, és ebből áll nekem minden, hát akkor nagyon téved, mert az körülbelül csak 20%-a, ehhez még jön nagyon sok más dolog is, azért, mert most itt nem főzök, az nem azt jelenti, hogy nem szoktam főzni nap mint nap, vagy háztartást is végezni, vagy a gyerekekkel foglalkozni, azért, mert nem mutatom őket, azért ők még vannak. Igen, szóval ennyi lett volna ez a videó, kérem szépen. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, valamit írjatok a kommentárba, amit csak szeretnétek, vagy videókívánságotok lenne. Ne felejtsétek el, légy szíves, a hype funkciót, ez egy új funkció itt a YouTube-on, amit már említettem nektek, ezzel is toljátok a logaritmust, hogy esetleg más is rám találjon. Kívánok mindenkinek nagyon szép napokat, vigyázzatok magatokra, maradjatok egészségesek, puszillak titeket, sziasztok!